gyerek, szülők, nagyszülők. Nagyon örülök neki, hogy ilyen szép számban összejöttünk karácsonyt köszönteni. És ezzel a karácsonyi műsorral szeretnék a karácsonyi előkészületet is szolgálni. Egy kicsit a lelki felkészülést szeretném ezzel segíteni, hogy a karácsony előtti nagy rohanás közepette ne feledkezzünk meg a karácsony lényegéről, Jézus Krisztus születéséről. Fogadják szeretettel tőlünk ezt a kis kedves műsort. Hello.
itt nem maradhatunk. Sem meleg, sem víz, és az élelmi kis macskám van. Nekem már nincs öröm tovább menni, a fiam bármelyik órában megszülethet. Maradjunk itt, József, Isten majd csak gondoskodik rólunk valahogy. Igazán jó helyez nekünk, magunk vagyunk, nem zavarunk semmit. Elnézést, asszonyom, de sajnos ki kell igazítanom. Mi is itt vagyunk. Hát, hogy is tartott, és hogy kerültetek ide? József, hát mi hogy kerültünk ide? Ők is fáradtak, és szállásra van szükségünk. Elférünk minnyáján, mondjuk elég hely. Szegény hajléktalan csavargók vagyunk, és ti honnan jöttetek? Nazaretben lakunk, a császárát elkírni, szemarásra jöttünk Betlehembe, de a városban már nem kaptunk szállást. Ezeknek a mai császároknak sincs jobb dolgok. Jól megvendoroltassák a népet. De ideje volna vacsorához látni. Van valami érdemeket? Halid maradt valami, és a gyermek is a másik szíti. Mondjátok, elmennétek a pásztorokhoz, hogy egy kis teját kérjetek tőlük-e? Ma éjjel szükségünk lesz rá. Hogy ne mennél? Szaladulj! Nem sokára megjövünk, és hozunk mindent, amire csak szükségetek van. Betlehem is falucskában, karácsonykor éjféltájban, Fiú Istenet megvett, mint gyermek született. Őt nevezték Jézuskának, édesanyját Máriának, kibójába takarta, betegtette jászolva. Az angyalok fönn az égben, mennyei nagy dicsőségben, zengették az éneket, dicsőség az Istennek. A pásztorok ezen éjjel is mit tudni, békésen aludtak kint a nyár mellett. Csupán az volt fejelembe, aki a tüzet őrizte. Glória! Hallod, fajtás, gomolya! Aludtam én bolond, fogok én vigyázni, mert ha botom kezdem körülötted forgatni, hátad a tasodat lapogatni. Három arasztot fogsz szokni az őrnek, Rani. Glória, glória! Hűha, ennek a feleségét, ha valami történik, hogy valami még van. Dicsőség, megben az Istennek! Dicsőség, megben az Istennek! Az angyali serege, míg a négy énekelnek! Dicsőség, dicsőség Istennek! Pásztorok, ne aludjatok, most nagy újságot hallatok! A Messiás a földre jött, kire oly régóta vártatok. Ha most gyorsan elmentek, legelső imádóit illettek. Ez az éjjel csodálatos fényel megöbrendeztette a mindenséget. Kicsi gyermek csöpp szemében ránk ragyogott Isten fénye. Vigyétek el a szíveteket, vigyetek neki sok-sok szeretetet. Hogy hol találjátok, ne okozzon gondot. Ez a betlehemi barna fénye kivilágít a sötétben. Csak Máriát és Józsefet is köszöntsétek. Nosz a pásztortársak, induljunk így ének szóval. Ne maradassuk azt a gyermeket, hiszen fiam, Isten fia. Aztán egyik öltök se fog akadni a zsebünkbe nyúlni, vigyünk a mindig ajándékokat. Nosz a pásztás kenyünkbe, Betlehem ne menjünk el. Ott született a Messiás, itt megjövendőlt az írás. Mellette van Mária, Mária, szénem szalmán szent fia. Kedves boldog szent család, elérzétek meg, hogy köszöntsük az égi királyt. Gyertek csak pásztorok, hisz ez a ti barlangotok. De ki árult el nektek, hogy itt találjátok a gyermeket? Angyali mondta, hogy mit szeretett a Jézuska. De most már adjuk elő ajándékainkat is. Kicsi Jézus a hidegben, megnek az rátterítem bárányből Subán. Én Jézusom, te Jézusom. Én már Jézusom. Jó, köszönöm pásztorom, kért különberek mindig boldogok lesznek, mert tiszta és őszinte a szíveket. Bármere is jártok, hegyen völgyön léten, vigyétek el hírét az Isten gyermekének. Csillag gyújt a sötét égen,
megkérdeztünk barátaim. A pásztorok már itt vannak. Megszületett! Látjátok? Ott van a pici baba. A csillag most is felettünk áll, fényesen ragyogva. Ez a gyermek csak ugyanaz, akire várunk. De mi mit adjunk neki? Nekem csak egy gyorska bicska van a csepemben. De tudod mi? Én ezt adom neki. Vigyázz rá, ha felnőtt, ha nincs meg vele faragni. De ők emberek vagytok, a fiú nevében is köszönöm. Az új Jézus születését nem csak a pásztoroknak jelezte fényes angya, s villám a csillagoknak. Ameddig ér sugára az ég üzenetnek, feljújtottak a réteg, mezők, a fák, a kertek. Vadállatok szelíden, halkémekbe kezdtek, s hirdette szép madárfű, eljött az égi gyermek. Körös körül a völgyek, mind virágba borultak, friss illatok szökeltek, kelet felé s nyugatnak. Fönt a magas csillagban, a fák alatt a télben, szirmokon dobtolódott egy rózsa, csodálatos felé. Rózsa a szűzi hóban, csak álmodta, ki látta, Krisztust jelentik, mondták, mert eljött a világra. A világ megváltója, ki rosszat fordít jóra, s azóta a virágot úgy hívják Krisztus rózsa. Menhér boldizsár Afrikából indult, Afrikából indult. Menhér boldizsár Gáspár is elindult. Gáspár menhér boldizsár Betlehembe értek, Betlehembe értek. Kibontották batyúikat, honnan tettek értek. Hosszú volt az útjuk, igen megéhez. Igen, elfáradtak, megették a mannájukat, egy morzsát sem hagytak. Gáspár király én vagyok, nézd az arany, hogy ragyog. A természet ajándéka, neked hoztam ajándéka. Menhér vagyok, gyalog jöttem, fényes csillagját fölöttem. Izzatozó tömét hoztam, bőven terem országunkban. Itt a szerecsen király, kinek neve Boldizsár, mirhát hoztam szeretettel, másom nincsen, fogadd ezt el. Jobb használó bölcs királyom, mindenkit most tudtátok, Isten fizesse meg néktek szívbéli szép köszöntéseket. Fehér más kisadjakát, adtassátok el Jézuskát, vidámulnak egy zenétek, ott van járt meg az emberek. Nagy örömre ma született, aki utána földre fedett. Mária elismerő tapsot. Remélem mindenkinek tetszett ez a nem egészen szoklányos betlehemes műsor. Volt benne ugye egy kis humor is. És áldott, boldog karácsonyt szeretnék mindenkinek kívánni, és boldog új esztendőt, hogy
majd azért akkor is találkozunk hamarosan, de azért előzetesben azt is kívánnék. Akkor mindenkinek nagyon szép készülődést, és áldott ünnepeket kívánok!